Jó napot kívánok az aréna hallgatóinak, Exterde Tibor vagyok, a stúdióban itt van Kaiser Ferenc, a Nemzeti Közszolgálati Egyetem egyetemi docenssel, a beszélgetést a rádióban most felvételről hallják. Jó napot kívánok, köszönöm, hogy elfogadta a meghívást. Jó napot kívánok! Szárazföldi műveletet hajt végre Izrael a gázai övezetben, a hírek szerint ott tartanak, hogy kettévágták, és most az északi részt tisztítják meg. Ezt milyen eszközökkel lehet megcsinálni? Ez egy sűrűn lakott terület, és egy jelentős rombolás is van már ott. Hát igen, amit lehet látni, hogy Izrael gyakorlatilag a Gázaváros körülötti relatíve ritkán lakott, ezt le kell szögezni, hogy relatíve ritkán lakott, tehát 361-2 négyzetkilométer Budapest területének a kétharmada, és ott él 2,2 millió, 2,3 millió ember. Tehát másfél budapestnyi terület él, népességél kétharmad budapestnyi területen. 6000 ember lakik négyzetkilométerenként. Ugye azokat a relatíve ritkán lakott, tehát ilyen kisebb falusias jellegű településekkel azért sűrűn átszölt részeket vette eddig birtokba Izrael, amik körbevették Gázavárost. Ugye az övezet népességének 60%-a Gázavárosban lakott a konfliktus előtt, még a szárazföldi műveletek megindítása előtt, most már 8-10 napja indult. Izrael folyamatosan, akár direkt mobiltelefonos megkereséssel, az interneten, hangos beszélőkön, röplapokon arra utasította a palesztin polgárlakosságot, hogy meneküljön el Gázavárosból. Nyilván ennek sokan nem akartak, meg sokan nem tudtak eleget tenni, tehát még mindig egy 600 000 ember, más adatok szerint legalább 400 000 civil van Gázavárosban, hogy onnan menjenek ki. Ugye folyamatosan bombázza Izrael a területet, a Gázavárosra, meg a környező részekre mért légicsapásoknak a mennyisége meghaladja az 5000-et. Tehát naponta több 100 légicsapást hajtottak végre. Ezzel egyenes következményben bárki rákeres az interneten, elképesztő állapotok vannak. Tehát úgy néz ki Gázaváros nagy része, mint mondjuk Sztálingrád, miután a 6. német hadsereg letette a fegyvert. Tehát porig van rombolva, az épületek, lakóházak döntő többsége minimum megrongálódott, rengeteg megsemmisült, és ez nagyon kedvező a védelemnek. Tehát ugye az izraeli haderő technika nehéz. Tehát rengeteg nehéz harckocsival, még több nehéz gyalogsági harcjárművel rendelkezik, hogy védjék a kevés katonát. Ugye Izrael nagyjából 8 millió zsidó lakossal rendelkezik, a teljes népesség meghaladja a 9 millió főt, de ugye a palesztinok kezében nem fognak fegyvert adni. Izrael az egyetlen olyan ország a világon, talán Észak-Korea kivételével, viszont ott nem annyira általános, megengedett, hogy ahol a nők is hadkötelesek, de nekik nagyon vigyázni kell a katona anyagra, mert hogy 1,5 milliárd baráti muszlim között vannak. Tehát Izrael minden egyes katonának, minden egyes lakosának az elvesztését fájlalja, mert borzasztó, mondjuk ugye a szomszédsághoz képest borzasztó mennyiségi hátrányban vannak. Viszont ahhoz, hogy egy várost elfoglaljak, meg itt nem csak arról van szó, hogy fönn kell Gázaváros birtokban venni, hanem lent is. Ugye a Hamasnak, meg az iszlám dzsihádnak óvatos becslések szerint ezt nevezik úgy is, hogy a gázai metró egy 500-700 kilométer közötti hosszúságú föld alatti alagút és bunkerhálózata van. Ezt persze az izraeliek egyelőre elsősorban azt csinálják, hogy berobbangatják azokat a lejáratokat, amiket megtalálnak, de nem minden lejáratot fognak megtalálni. Ezt részben meg kell tisztítani. És onnantól kezdve, hogy bemegyek ebbe a törmelék halmazba, ami Gázaváros, meg lemegyek az alagutakba, hogy egy csomó alagútról lehet tudni, hogy ott túszokat is őriznek. Tehát azoknak a berobbantása nagyon komoly nemzetközi visszhanghoz vezetne, mert hát ugye a Hamas terroristái arra külön figyeltek, nagyon sok forrás szerint, hogy megnézték a személyiratokat, és a lehetőség szerint kettős állampolgárokat vittek el túsznak, mert azzal ugye egy csomó másik országot is bevontak a dologba, hiszen ugye minden államnak az az egyik legfőbb feladata, és a nyugati országok ezt véresen komolyan is veszik, hogy az állampolgáraikra bárhogy is legyenek a világban, vigyázzanak. Tehát ki kell szállni a technikából, be kell menni a lövésznek, a bakának, a gyalogos katonának a rombok közé,
és onnantól kezdve az izraelieknek a technikai fölénye már nem fog annyit érni. Jó, de mi az értelme felülről, repülőgépről, meg tüzérséggel szétlőni az épületeket, hogyha utána az nehezíteni fogja a gyalogos katona előrehaladását, mert a törmelékből lőni fognak rá. Igen, de ugye itt azt kell látni, hogy az izraeliek folyamatosan, és egyébként nem csak az izraeliek, tudjuk, hogy amerikai Reaper drónok is, és amerikai műholdak is figyelik Gázát. Folyamatosan nézték, hogy honnan lőttek rakétákat, nézték a mozgást. Tehát Izrael nem az épületeket lövi. Izrael az alagúthálózatot, a Hamasnak a bázisait lövi, csak azokat direkt iskolák, mecsetek, menekülttábor, kórházak alá helyezik el. Most mivel gyakorlatilag még a mai napig is folyamatosan, tehát minden nap rakéták százait lövi ki a Hamas Izraelre, ezért ha valahol felderítenek egy olyan helyet, ahol gyanítják, hogy rakéta összeszerelés zajlik, vagy indítanak onnan a rakétát, akkor arra az izraeli haderő csapás fog mérni, mindegy mennyi palesztin van ott, mert Izraelnek az az elsődleges cél, hogy a sajátjaira vigyázzon. Tehát az izraeliek nem azért bombázták Gáza város, hogy eltöröljék a földszínéről. Az izraeliek, legalábbis állításuk szerint, és amennyire nyílt forrásokból erről meg lehet győződni, elsősorban a Hamas katonai infrastruktúrát igyekeznek megsemmisíteni, csak mivel az úgy van elhelyezve, hogy a polgári épületek közé és főleg alá, ezért ez óhatatlanul jelentős polgári áldozatokkal jár. Jellemző egyébként, hogy Izrael még olyan eszközöket is bevetett, amit más ország költséghatékony okokból nem feltétlenül fejlesztett volna ki. Ez az úgynevezett Iron Spike, azaz vasszög nevű 80, de úgyis 120 mm-es aknavető gránát. Ez egy speciális GPS-szel és lézerrel irányítható lövedék. 12 kg, 14 kg változattól függően. Ennyire kis kaliberhez más nem fejleszt ki ilyet. Ugye ezt az izraeli haderő például azért használ, hogy csökkentse a pusztító hatást. Tehát tényleg lehetőleg csak a célpontban fejtse ki a rombolóerőt. Borzasztó drága, nem feltétlenül éri meg, de olyan helyeken használják az izraeliek, ahol nagyon sűrű a polgár. Tehát tényleg igyekeznek minimalizálni a pusztító erőt, ahol tudják. De az hogy lehet, hogy a Hamas még mindig képes rakétázni Izraelt? Hogy néz ki egy hamasos rakéta kilövő eszköz? Előszalad valahonnan, elindítja? Hát ez úgy látjuk a rakétákat, hogy azok azért remek nagy eszközök, hordozó eszköz kell hozzá, vonóeszköz kell hozzá. Ugye nemrég van egy nagyon tanulságos videó, az izraeli, azt hiszem a 444-en, vagy a Telexen futottam bele én is, mondjuk én már tegnap is láttam, tehát magyar oldalakról is elérhető, hogy a földbe süllyesztett bunker, és abba így ferdén vannak építve a rakétakilövők. Tehát föld alatti bunkerekből, akár ilyen majdnem merőleges csövekből a föld alól is képesek rakétákat kilőni. Nem mozgatható állásaik vannak. A mozgatható állásaik is vannak, tehát vannak ilyen nagyon komoly állások, amik körülbelül úgy kell elképzelni, hogy ilyen vaslapokkal, növényzet álcázással letakarva, és amikor betöltik az összes ilyen indító berendezést, akkor emberi erővel elmozdítják az azt takaró álcázás egy részét, gyorsan kilövik az összes rakétát, utána visszahúzzák az álcázást, ha az izraeliek nem lőnek vissza, mert azért a bemért ilyen helyekre tűzcsapást nyitnak, és aztán még már menet közben a kezelők, tehát ezt távirányításra meg tudják tenni, a betöltés után már el is mennek a helyszínről. Tehát vannak olyan nagyobb rakéták, ugye Iránból érkezett egy csomó úgynevezett Farj típusú rakéta, hogy ezekkel akár Tel Avivot is el tudják érni, sőt Jeruzsálemet is el tudják érni a Hamasnak a támadásai. Ugye a rakéták többsége az úgynevezett Qassam. Azt iráni tervek, iráni mérnökök fejlesztették ki, helyi anyagokból, vízvezetékcsövekből, mosóporból, műtrágyából, tehát elképesztő kreativitással képes a Hamas bármiből fegyvert előállítani, azok a 8-12 kilométerre lőnek el, ezt helyben gyártják. A nagyobb távolságú rakétákat alkatrészenként csempészik be, ezeknek a döntő többsége iráni. Most vagy a Hezbollah közvetítésével jut be Libanon felől,
vagy a muzulmán testvérek segít be, ugye ez egy Egyiptomban illegalitásban működő iszlamista politikai mozgalom, akkor földalatti alagutakon, nagyon gyakran iráni hajók, papíron ilyen civil kereskedelmi hajók a Gázaövezet felségvizei mellett hajózva ilyen speciális távirányítású tutajokon teszik őket a vízre. Ugye az még az izraeli záróvonal előtt, és akkor azoknak egy része besodródik, meg egy minimális meghajtással bemegy abba a zónába, amit még a háború előtt a Gázaövezet halászai használhattak, és ott összegyűjtik őket. És egyébként ami a legérdekesebb, hogy nagyon sok lezuhant és befulladt izraeli eszközből is, amit használni lehet, például a robbanóanyagokat a befulladt bombákból, tüzérségi gránátokból, döbbentes videók vannak, szétszedik a tüzérségi eszközöket, gránátokat, és akár kiskanál is kikapirgálnak belőle minden robbanószert, és ezeket ilyen föld alatti indító berendezésekből is kilövik, meg vannak ilyen 3-4, hát leginkább egyébként ilyen ácsbakra hasonlító indító berendezések, hogy van egy magasabb, egy kisebb ilyen, tehát amire az állást a könyvesek felrakták régen, ilyen fa szerkezet, arra ráraknak valami fém, körülbelül olyan bonyolultságú, mint az Eres csatorna szerkezetet, abba bele a rakétát, és ezt gyakorlatilag 3-4 ember 2 perc alatt összedobja. De ezeket is a bunkerekből hozzák ki. Ezért borzasztó nehéz Izraelnek ezeket mind megsemmisíteni, és azt meg már a konfliktus elején maga Hamasz jelentette, hogy több 10 000 rakétát halmozott fel. Ez nem biztos, hogy igaz, de valószínűleg az első nagy támadás után, ugye az első 1,5 órájában az október 7-i támadásnak 5000 rakétát lőtt ki a Hamasz, és ezzel azt a vaskupola rendszert, ami napi több százat meg tudott semmisíteni, egyszerűen túlterhelték. Ma már a támadó rakéták 90%-át el tudja fogni az izraeli haderő, de még ma is, mai napon, azt hiszem délben néztem meg, körülbelül 40 rakétát indított a Hamasz. Tehát napi több százat indított 1-2-3 héttel a támadás után. Még nyilván most már apadnak a készletek, Izrael rengeteget megsemmisített, ugyanakkor még mindig tovább folyik a felhalmozott alkatrészekből, vagy vízvezetékcsövekből, mosóporból, bármiből, ugye ezeknek a rakétáknak a gyártása. Mit csinál az izraeli lövészkatona, amikor kiszáll a technikából? Mivel találja magát szembe? Hát ugye erre mindig azt szoktam mondani, hogy érdemes megnézni az Amerikai Mesterlövész című filmet, ugye Bradley Cooper főszereplésével. Az nagyjából bemutatta azt, hogy Fallujah ostrománál mivel szembesültek az amerikai katonák. Gyerekek, akikre robbanó merén van erősítve. Gyerekek, icipici gyerekek, akik RPG-vel a kezükben harcolnak. Rengeteg elkeseredett kamasz. Ugye tudni kell, hogy a Gázaövezet 2,3 millió lakosának körülbelül a fele 18 évesnél fiatalabb. Tehát ez egy nagyon fiatal társadalom, jövő és kilátás nélkül mindenkiből. Bárki lehet katona. Tehát ha látok egy gyereket, nem biztos, hogy nem fog rám lőni. Bárhonnan rálőhetnek az emberre. Nyilván, aki nézi a felvételeket, jól látható, hogy az izraeli katonákon a legmodernebb kevlársisakok vannak, lövedékháló mellényük van, amíg nem muszáj, nem szállnak ki a harcjárművekből, de nyilván ki kell szállni a lövészkatonának, ez van az a helyzet, bárhonnan rájuk lőhetnek. Honnan tudja? Elő van készítve egy csomó helyen, alá van aknázva a terület. Tehát besétál mondjuk egy sikátorba egy izraeli alakulat, és akkor 2 oldalról rájuk robbantják a falakat. És ezt előre nem lehet látni, illetve amit tudunk, hogy a Szájretet, ugye az a haditengerészet különleges műveleti egysége és más ilyen különleges műveleti erő Izraelnek, köznapi nevükön kommandósok, azok már egy csomó részét a Gázaövezetnek éjszakánként bejárták. Tehát ilyen harcfelderítést folytattak, és egy csomó helyre azért nem megy be egyelőre az izraeli haderő, mert azt mondták a különleges műveleti katonák, hogy oda nem szabad. De milyen egy különleges műveleti katona, aki éjszakánként be tudja járni a területet? Nem tűnik föl senkinek, hogy ott van egy idegen? Csak meg. Kezdjük azzal, hogy itt meg a Sólyon végveszélyben érdemes megnézni, ha már így filmeket említettem.
Tehát az izraeli különleges műveleti katonák nem izraeli egyenruhában fognak oda bemenni. Tehát kvázi felöltöznek Hamasz harcosnak. Ugye a külső megjelenésében azért főleg a közel-keleti térségben felnőtt izraeli katonák egy része nem üt el az arab lakosságtól. Tehát ők nem izraeli egyenruhában fognak oda bemenni, tehát kerítenek palesztin bármilyen olyan ruhát, amivel be tudnak olvadni. Nem izraeli fegyver van náluk, hanem mondjuk AK-47-es. Mindegyikük kiválóan beszél arabul, sőt nem egyszerűen arabul, azt a dialektus beszéli, amit ott beszélnek a gázai övezetben. Tehát, hogy ők kvázi Hamasz fegyveresnek álcázva esetenként megfelelő forrásokkal, tehát a hírszerzéstől tudnak arra hivatkozni, hogy én XY parancsnok embere vagyok, innen ide kell átmennem. Tehát ezt nem úgy kell elképzelni, hogy ők de facto izraeli katonaként mennek oda, hanem ilyen fedett tevékenységet folytatnak. Nagyon sok palesztinnak az információt is meg tudja vásárolni Izrael, akár azzal is, hogy átengedik őket Izraelbe. Tehát, hogy itt nagyon szövevényes, tehát a műholdak, drónok folyamatosan figyelik a területet, de a föld alá ezek nem látnak be. Itt jön be az, hogy az emberi felderítésre is szükség van, ezt vagy izraeliek szerzik meg, vagy a palesztinok adják át. Tehát ugye kvázi palesztin szempontból ők árulók, egy részük egyszerűen csak a saját, illetve a családja életét szeretné megmenteni. Ilyenkor egy izraeli katonának, ha bent van a területen, lőni kell mindenre, amiről nem biztosan tudja, hogy nem ellenség? Vagy mi ilyenkor az eljárásrend? Hát ugye a nemzetközi jog szerint nem. A nemzetközi jogot viszont a Hamasz sosem tartotta be, lásd a támadás első néhány napját. Tehát a nemzetközi jog szerint, a hadi jog vonatkozó szabályi szerint meg kell arról győződnie, hogy tehát ha mondjuk gyerekkel vagy idős emberrel találja magát szembe, akkor ha az rálő, akkor nyilván visszalőhet. A valóság meg az, hogyha csak egyszer lát egy katona, hogy mondjuk a társához oda megy egy kisfiú és rágót kér, és a következő pillanatban a kisfiú felrobban, akkor legközelebb ő már az első kisfiút, aki szembe jön vele, lövi. Tehát, hogy itt az izraeli társadalmat, az izraeli haderőt a Hamasz tudatosan kényszeríti erőszakra. Borzasztó, amit Izrael csinál, félreértés ne essék. 10 000 fölött van a halálos áldozatok száma a gázai övezetben. Itt mindig hozzá szoktuk tenni, hogy a palesztin adatok szerint, tehát ezeknek a megbízhatósága nem 100%-os, ugyanakkor a legtöbb nemzetközi szervezet azt mondja, hogy az eddigi évtizedek tapasztalata alapján, ugye az utólagos ellenőrzésekkel, stb. Összevetve a valós adatok meglepően közel vannak a palesztin hatóság által, vagy a Hamasz által szolgáltatott adatokhoz. Tehát itt egy borzasztó erőszakspirál alakult ki a felek között. Ugye a Hamasz azzal, amit művelt a támadás első 2 napján, nagyon sok erkölcsi gátat lerombolt az izraeli haderőben. Ezt egyébként megerősítik az első veszteségek is. Bárki lehet célpont. Ugye az izraeli haderő eleve azt mondta, hogy aki nem megy el Gázavárosból, eddig a határ, most megint nyitottak egy folyosót a polgári lakosságnak, azt az izraeli katonák ellenségként fogják kezelni. Mit csinálnak? Akiket megölnek, azok nyilván halottak, de ejtenek foglyot? Csinálnak a Gázán belül fogolytáborokat? Átviszik Izraelbe? Tehát mi ilyenkor a napi menetrend? Hogy kell elképzelni? Hogy a foglyot több szempontból is praktikus ejteni, egyrészt információforrás. Másrészt a polgári lakosságot, ha elkezdik lelövöldözni, a mai modern világban azt nem lehet titokban tartani. Mindenkinek ott van egy mobiltelefon a kezében. Így van, a nemzetközi közvélemény egyre inkább izraellenes, nem csak az iszlám világon, az első pillanattól kezdve a többség Hamasz mellé állt, hanem most már a nyugati társadalmakban is, és nem csak arról van szó, hogy az ott élő muszlim közösségek, tehát ugye a nemzetközi média azért az elmúlt hetekben már leginkább palesztin áldozatokkal volt tele. Halott palesztin gyerekek képeivel, poligrombolt gázai épületekkel, tehát Izraelnek mindenképpen már csak a hosszú távú nemzetközi kapcsolataira való tekintettel is vigyáznia kell a polgári lakosságban. Ilyen szűrő áteresztő táborok lesznek inkább, tehát
foglyolejtik az embereket, átvizsgálják őket, bekerül egy táborba, azt valószínűleg a gázövezeten belül, tehát a fal tövében, de Gázán belül fogják felállítani, ahol hírszerzők, elhárítók kérdezik ki az embereket, és aztán nagy kérdés, hogy mi lesz velük. Ugye Izrael a maga részéről nagyon szívesen elzavarná a gázövezet összes lakosát, tehát erre volt is egy-két, főleg szélsőjobboldali izraeli politikai körökből javaslat. De hova? Csak ebben a világ nem partner. Senki nem akarja ezeket a szerencsétleneket átvenni. Tehát Egyiptomban már így is van 8,5 millió menekült, a 90 millió saját lakosság mellé, alig van vízük. Tehát Jordánia teljes népességének 30%-a már így is palesztin. Libanonban polgárháború van, meg instabil helyzet. Szíriában szintén. Szaúd-Arábia semmiképpen nem akarja átvenni, mert ugye a gázövezetben Irán borzasztóan erős, Irán pedig Szaúd-Arábia regionális ellenfele. Ráadásul ugye a gázövezet népessége, meg a Cisjordánia, palesztinok is, ebbe azért Izrael meg a zsidó telepesek nyakig benne vannak, szélsőségesen radikális iszlamista nézeteket val. Tehát a legtöbb helyen a fennálló hatalmi rendszernek a kritikusai lennének azonnal. Tehát ezek a szerencsétlenek nem kellenek senkinek. Európa még annyira se fogja őket befogadni, hát folyamatosan migránsválságról beszélünk, és ezt már nem csak Magyarországon mondják. Gondoljunk az olaszországi helyzetre, már Németországban sincsen Willkommenskultúr. Tehát Európának kezd elege lenni a harmadik világ szegény menekültjeiből, és megint arról nem is beszélve, hogy nem lehet tudni, hogy a gázai palesztinok közül kinek milyen mondjuk úgy kapcsolata van az iszlám dzsiháddal, meg a Hamasszal. Tehát akárhány embert fogadnánk be, ha befogadnánk akár egyetlen egyet is, nem lehet 100%-os biztonsággal kijelenteni, hogy nem lenne köztük egy-két terrorista, aki nyilván, ugye gondoljunk bele az európai közelmúltnak az iszlamista merényleteire, potenciálisan halálos veszélyt jelent minden európaira. Annak mi az értelme, hogy időnként lekapcsolják a gázai internet, meg Google, meg internet szolgáltatást, meg telefont, időnként meg visszakapcsolják, amikor azt tanultuk, hogy a Hamas nem mobiltelefonokon kommunikál, mert azt be lehet mérni és le lehet lőni, akinek a kezébe van. Itt igazából a nemzetközi médiát is korlátozza az izraeli haderő. Most itt nem elsősorban a sajtószabadságról van szó, hanem arról, hogyha megindul valamerre egy izraeli támadás, az újságíró azon, hogy rögtön fényképezi. És ahogy lehet, tölti fel. Meg láttunk 8 izraeli harckocsit, 200 izraeli katonát, erre mentek. Információ az ellenfélnek tehát is. Igazából ez az a csapatok védelme. Nyilván, ha az újságíró azt megosztja, akkor onnantól kezdve a Hamas is látja. Tehát ez is benne van. Nyilván, amikor nagyobb légicsapásokat mérnek, akkor az is benne van, hogy az áldozatokról szóló képek azonnal ne menjenek ki. Ezt lehetőleg előzze meg az izraeli kommunikáció, hogy itt és itt katonai célpontokat támadtunk. Tehát ugye a modern háborúkra azt szoktuk mondani, szép magyar katona magyarul, hogy multidomén, tehát minden síkon zajlik, nem csak a fizikai térben, hanem egyre fontosabb az információs tér. A kiberbiztonság és a kommunikáció. Izrael egy folyamatos kommunikációs háborúban áll a Hamasszal, és azt is látni kell, hogy jelenleg ebben, a katonaiban nem, de a kommunikációs háborúban jelenleg a Hamas áll jobban. Izrael leginkább csak a nyugati országokra számíthat, de onnan is egyre komolyabb kritikák érik a zsidó államot a gázövezetben végrehajtott hadműveletek miatt. Hogy éppen nemrég már az Amerikai Egyesült Államok is azt mondta, hogy és akkor lesztek szívesek azokat a telepeseket is felelősségre vonni, ha már terrorizmus, akik fegyvertelen palesztinokat lődöznek le Cisjordániában. Tehát Izrael, ennek mondjuk ugye az a bizalmi tőkéje, ami a nyugati világban a terrortámadás után megvolt, folyamatosan olvad. És nem kéne Izraelnek megvárnia, hogy mi van akkor, hogyha ez elkopik. Mi az izraeli művelet célja? Ezt kimondták-e? És hogyha az elérik, akkor vége lesz-e? Hát ugye a deklarált politikai cél az a Hamas megsemmisítése. De ez politikai, nem katonai cél. A katonai cél az Gáza városnak, meg főleg az alatta lévő alagútrendszernek a megtisztítása a Hamas fegyvereseitől. Ki a Hamas fegyveres? Tehát a 8 éves kisfiú az biztos, hogy nem számít feltétlenül Hamas fegyveresnek. 10 év múlva bár az lesz.
Tehát most azt kell látni, hogy ha ne adj Isten, Izrael meg is semmisíti a Hamaszt, ami majdhogy nem lehetetlen, hiszen a Hamasz nem csak a katonai szárnyból áll, amit ugye az iszlám világ többsége nemzeti felszabadító mozgalomnak tart, beleértve Törökországot, és ugye Erdogan elnök ezt többször kinyilatkoztatta, hanem van egy politikai szárnya, van egy népjóléti szárnya. Tehát a Gázában a Hamasz a közoktatás, a Hamasz uralja a szociális ellátórendszert, a Hamasz a kormány. A Hamasz adja a Gázának a diplomáciai kapcsolatait. Ugye az iszlám világban lévő úgynevezett diplomaták, akiket a Gázát képviselik, azok mind a Hamasz tagjai. Tehát utánuk megy Izrael. Nyilván nem, mert abból óriási botrány lenne, hirtelen elkezdenének meghalni mondjuk az Egyesült Arab Emírségekben vagy Katarban lévő palesztin vezetők. Képessége megvan rá Izrael. Persze, tehát ugyan ezt egyszer Izrael már ugye a 72-es Müncheni olimpia után a Mossad megcsinálta, hogy a terrortámadástban felelősséget játszó, vagy előkészítő, azt elrendelő, ugye maguk a terroristák meghaltak, akik elkövették a müncheni támadást, hogy azokat egyesével levadázta a Mossad. Tehát Izraelnek erre megvannak a képességei, csak diplomáciailag nem biztos, hogy megérné. Sőt, biztos, hogy nem élné meg. A katonai cél lehet, hogy megvalósítható, de hozzá kell tenni, hogy akkor nem 10 000 halottról fogunk beszélni, hanem akár 100 000-ről is, mert az még hónapokig is eltarthat. A politikai cél nehezen. És ha belegondolunk, mi lesz Gázával a Hamasz után? Tényleg, ha megszűnik a Hamasz. Ott lesz 2 millió ember, 2,2, 2,3, mindenféle alapvető dolog nélkül. Aki megnézi a képeket, a gázai övezet döntő többség az már most olyan állapotban van, mint a második világháború végén mondjuk Berlin. Tehát romok mindenhol. Nincs áram, vezetékes vízszolgáltatás alig, újjá kéne építeni. Ugye van egy generáció mostani, ugye említettem Gáza népességének több mint a fele 18 évesnél fiatalabb, akik minden éjszakát végigrettegnek, folyamatosak a bombarobbanások, nincs víz, nincs ennivaló. Ezek egy picit nagyobbak lesznek, egyikük sem imádom Izraelt feliratú pólóban fog közlekedni. Tehát ez a generáció 8-10 év múlva fegyverrel a kezében egy jelentős része fog, lehet, hogy nem Hamasz, hanem bármely más szervezet irányítása alatt fellépni Izraellel szemben. Tehát egészen egyszerűen nem igazán látom annak a lehetőségét, hogy Izrael a gázövezet úgymond megtisztítása után létre tudna hozni ott egy olyan új palesztin bármit, ami nem jelentene rá fenyegetést. Meg eleve megnézzük, hogy néz ki a gázövezet. Minden irányból, még Egyiptom felől is teszem hozzá, betonfal, szöges drót, géppuskás őrtornyok. Tehát Gáza egy bazi nagy fogolytábor, nevezzük nevén a dolgot. 70%-os volt a konfliktus előtt is a munkanélküliség, az a 30%, aki dolgozott, azt az ENSZ fizette, az Európai Unió fizette, a közigazgatásban vagy az oktatásban dolgozott, és ezt az egészet még az ENSZ-en meg az EU-n kívül az arab világ adományai tartották életben. Tehát ott ki kéne építeni valami működő gazdaságot, óriási kockázat, ugye egy csomó mindent tényleg nem szabad oda bevinni, mert a műtrágyából kiváló robbanószert is lehet csinálni. Tehát nagyon nehéz bármit is úgy oda bevinni, hogy valamilyen radikális szervezet, egy jelentős része a modern anyagoknak úgynevezett kettős felhasználású, tehát katonai célra is kiválóan alkalmas, hogy abból ne készítsen fegyvert. Tehát kéne egy működő gazdaság, de hogy benn marad az izraeli haderő? Napi szinten fog. Így egyszer 2005-ben ők maguk jöttek ki, mert egyszerűen olyan magasak voltak a veszteségek, hogy nem érte meg benn maradni. Elzavarják a palesztinokat? Borzasztó rossz üzenete lenne. Egy ismerősömmel vitatkoztam erről, aki zsidó származású, és azt mondta, hogy hát világ be tudja őket fogadni. Mondom, de hogy tudja befogadni? Megmondom, Hitlernek is volt egy olyan terv, hogy Madagaszkárra elviteti az összes zsidót. Tehát, hogy ez megoldhatatlan, ezt ugye a népírtásnak nevezi a nemzetközi jog. Mit lehet kezdeni az alagutakkal egyáltalán? Hogy lehetett ott a legutóbbi izraeli kivonulás után ilyen méretű alagútrendszert kialakítani? Ahhoz beton kell.
A betont valahol keverik. Azt valószínűleg felszínen keverik, szállítják. Látszik. Hát igen, de ugye Gáza város döntő többsége és vasbeton épületekből áll. Tehát, hogy amit látunk, videófelvételek is készültek róla, hogy rengeteg fiatal van, az alagutak döntő többségét csákánnyal, ásóval és lapáttal készítették. A nagyobb barlangszerű részeket is. És helyi anyagokból. Tehát nem véletlen, hogy Izrael a cement bevitelét is korlátozta. Pont ugyanezen okokból. De hát most gondoljunk bele, hogy amilyen állapotban most az egész gázai övezet van, azt úgy el kell építeni, már pedig nagyon úgy néz ki, hogy az ottani 2,2 millió emberrel kell valamit kezdeni, és ennek az első lépése az, hogy azért legalább a lakóhelyüket állítsuk helyre. Akkor megint be kell vinni egy csomó építési anyagot. És kizárt dolog, hogy abból valamennyi ne jusson a radikális szervezeteknek. Gyakorlatilag ezt az alagút rendszert 2006 óta építi a Hamas. Ugye 2006-ban megnyerik a választás a Fatakkal szemben. Az volt Gázában az első, és egyben a mai napig az utolsó választás. Utána 2007-re a Fatahot kvázi egy polgárháborúban a Hamas kiszorította Gázából, és azóta a Hamas az állam. De azóta semmilyen választás nem volt, a Hamas úgy van vele, hogy az a 2006-os voksolás az a világ végéig szólt. Tehát, hogy az ő részéről ez így le van zárva. Azért 17 év nagy idő. Mit csinál az amerikai flotta a vizeken? Mi a dolguk? A repülőgép hordozók vannak, óriási erő. Igen, 2 repülőgép hordozó harccsoport van jelenleg a térségben. Ugye már a támadás másnapján bejelentette az amerikai elnök, hogy a világ legnagyobb hadihajó, ugye a nemrég szolgálatba állított első Ford-osztályú hajó, ugye a Gerald R. Ford, az a térségbe tart. Nem egyedül ment, tehát egy cirkáló és 4 romboló kísérte, meg valószínűleg alulról még minimum egy tengeralattjáró. Tehát ez a kötelék, ez több 100 Tomahawkra manőverező robotrepülőgéppel is rendelkezik, több 100 légvédelmi rakétával rendelkezik, és magán a hordozón 80 repülőgép és helikopter van. És a Vörös-tenger északi részében pedig ott van az Eisenhower. Ez egy kicsit kisebb, mint a Ford. Idézőjelben téve ezen csak olyan 65-70 repülőeszköz van. Ennek ugyanúgy megvan a saját slepje, tehát rombolók és cirkálók kísérik ezt is. Ennek a köteléknek nem a Hamasszal van gondja. Ez a kötelék azt hivatott jelezni, hogy ha Irán, ne adj Isten, még komolyabb lépéseket tesz, akkor az Egyesült Államok ezt nem biztos, hogy válasz nélkül hagyja. Ugye ez a Hezbollahnak is üzenet, ugye Irán nagyon komoly ilyen úgynevezett helyettes hálózatot, vagy hogy az angol szászok szokták mondani, hogy proxikat hozott létre Izrael körül. Tehát ugye Cisjordániában és főleg Gázában ott van a Hamas meg az iszlám dzsihád, amit Irán pénzel. Libanon déli részén a legerősebb erő, meg egész Libanonban is a legjobban szervezett politikai párt, terrorcsoport, haduri milícia, ugye mindenfélenek nevezik, a Hezbollah. De Iránnak Irakban meg Szíriában is vannak különféle úgymond helyettesei, különféle síita milíciák. A hutu lázadók, vagy huti lázadók, bocsánat, Jemenben, azokat is Irán finanszírozza. Ezt az egész hálózatot ugye az a Qassem Szulejmáni tábornok építette ki, aki felrobbantottak ugye egy Reaper drónról 2000 év elején az amerikaiak. Tehát Irán úgy támadja a nyugatot és főleg Izraelt, ugye Iránnak az Irán Iszlám Köztársaságnak mai napig az egyik deklarációja Izrael megsemmisítés, hogy hivatalosan ő maga nincs benne. De ugye ezeket a szervezeket Irán pénzeli, ő adja nekik a fegyver jelentős részét, ő képzi ki, ő ad nekik legitimációt. Tehát ez inkább Iránnak üzenet, meg bárki másnak, aki be akar lépni a konfliktusba, meg szerintem az üzenet ez Kínának is, meg főleg az Oroszországi Föderációnak, hiszen a Moszkva szempontjából ez a konfliktus nem is jöhetett volna jobbkor. Elvitte a figyelem egy jelentős részét az ukrajnai harcokról, ugye ez sajnos már közel 1,5 éve tart, és nem látjuk a végét, és mindaz a pénz, meg fegyver, ami Izraelnek megy, az biztos, hogy nem fog elmenni Ukrajnába. Tehát Moszkva a maga részéről nagyon jól járt ezzel a történettel,
nem gondolnám, meg nem csak én, az oroszos szakértők, például a Rácz Andris barátom is elmondta, hogy ő Moszkva csak szeretne ilyen befolyásos lenni a térségben, hogy Moszkvának komoly mondjuk előkészítő szerepe, vagy főleg parancskiadó szerepe lett volna ebben a támadásban. De az mindenképpen jelzésértékű, hogy a támadás előtt is járt magasrangú Hamas delegáció Moszkvában, meg azóta is. Tehát Oroszországnak kifejezetten jó a kapcsolata Hamasszal. De ilyenkor az amerikai flotta anyahajóinak az a dolguk, hogy ott legyenek és mutassák magukat? Így van. Vagy az is dolguk, hogyha valami történik, akkor csapást mérjenek valahova? De hát ott államok területére lehetne csapást mérni. Igen, de ugye egyrészt eleve az elrettentés. Ugye a repülőgép hordozót maguk az amerikaiak szokták kicsit viccesen úgy nevezni, hogy 90,000 tons of pure diplomacy, tehát 90 000 tonna tömény diplomácia. Tehát ott a fenyegető, elrettentő jelleg a meghatározó. A másik, hogy persze csapást mérünk, de hova? Tehát Szíriában az Assad kormány az ország területének a 2/3 sem ellenőrzi. A hivatalos iraki kormány Irak területének hát nagyjából a felét, ha ellenőrzi. Jemenben most ki a kormány? Ugye a jemeni kormány mellett ugye a huti lázadók, azok az ország területének majdnem a felét ellenőrzik. Tehát az Egyesült Államok tud olyan helyre csapást mérni, mondjuk iránbarát milícia, iránbarát csoport, katonai bázisa van, hogy az az adott kormány érdekeit nem feltétlenül sérti. Nem ez a cél. Tehát jelenleg az amerikai haditengerészeti kötelékeknek deklaráltan az a feladat, hogy mindenkit elrettentsenek attól, hogy a konfliktusba beavatkozzon, de ezzel egyébként az Egyesült Államok nem kis nyomást helyezett Izraelre is. Ugye az amerikai diplomácia azért most már egyre határozottabban igyekszik Izraelre nyomást gyakorolni. Még az elejétől kezdve ugye folyamatosan önmérsékletre szólították fel Izraelt. Ugye az iszlám világban óriási hisztéria lett abból, hogy Antony Blinken külügyminiszter, amikor először ment Jeruzsálembe, akkor azt mondta, hogy felsorolta a zsidó felmenőit, hogy ő részben zsidóként érkezett. Az kevesebb hangsúlyt kapott, pedig az volt a lényeg, hogy de a polgári lakosságra vigyázni kell, és a nemzetközi jogi normákat be kell tartani. Ezt a terrortámadás után már pár nappal elmondták az amerikaiak. Tehát az Egyesült Államok támogatása jelenleg Izrael mögött nem annyira feltétlen, mint a korábbi konfliktusokban. Nyilván Izrael nagyon fontos szövetséges, de Izrael sem engedhet meg magának bármit. Tehát ez a kötelék azért van ott, hogy védje Izraelt, de egyben jelzés arra is, hogy Izrael védelemre szorul. És közben a kötelékben látják, hogy mi történik Izraelben, mi történik Gázában. Így van, tehát a térségben van, egyébként nem csak a kötelék van ott. Tehát a közel-keleti térségben Egyiptomtól Irakig közel 50 000 amerikai katona állomásozik. Szíriában is van még mindig legalább 1000 amerikai katona. Irakban 3-4 000, Kuwaitban közel 10 000. Tehát a térségben több mint 50 000 amerikai katona van, nagyon komoly amerikai bázisrendszer van, tehát az Egyesült Államok katonai is ott van ebben a térségben, és nagyon kínos helyzetben vannak az amerikaiak, hiszen Izrael az USA első számú szövetségese a régióban, és ezt mindenki tudja, ezért az amerikai katonai bázisokat is egyre komolyabb támadások érik, szintén az elsősorban Irán által finanszírozott fegyveres csoportok részéről. Izraeli művelet, gázai izraeli művelet politikai meg katonai céljairól az előbb már beszéltünk, de hát mi lehet Izrael végső célja Gázával? Tudom, hogy nehéz a kérdés, mert Izrael egy demokrácia, tehát ott a kormány mondja meg, hogy mi a cél, és ott azért váltakozni szoktak a kormányok, hát és igen. Volt már bent Izrael Gázában, az mai napig az ő területe. Igen is, meg nem is. Tehát ugye itt az érdekes probléma van, hogy Izrael területe nemzetközi jogilag nincs pontosan definiálva. Tehát, hogy igazából például felmegyünk a CIA Factbookra, ami a legjobb, ugye az amerikai hírszerző ügynökségnek a
almanakjára, ami minden országra elképesztő mennyiségű adatot tartalmaz. Nyilvános adatot, amiről azt gondolják, hogy mi is olvashatjuk. Nyílt forrású adatokat. Ott Izrael területénél már ott külön van megadva Gáza, meg külön van megadva Cisjordánia is. Tehát az nem és külön meg van adva a Golán-fennsíknek az Izrael által megszállt, 67 óta megszállva tartott, és elvileg magához csatolt része. Tehát, hogy Izrael egyébként le is mondott volna róla. Tehát volt egy olyan izraeli terv, hogy vegye vissza Egyiptom. Ugye a 48-as, az első arab-izraeli háború 48-as lezárása után 48-tól 67-ig, a 6 napos háborúig a gázövezet Egyiptomhoz tartozott. Ugye 67-ben foglalja el Izrael, és a 78-as Camp Davidi megállapodásban, amikor ugye Egyiptom meg Izrael békét köt egymással, Egyiptom lemond a gázövezetről Izrael javára. Izrael azt mondta, hogy vedd vissza. Ugye Sisi tábornok, aki hát nem nevezném Egyiptom demokratikusan megválasztott vezetőnek, mert államcsinnyel került hatalomra, meg nagyon praktikusan azt mondta, hogy nem vagyok olyan idióta, hogy átvegyem. Nem hiányzik nekem. Tehát nem tudjuk. Ugye ami biztos, hogy Izrael még egyszer nem engedheti meg azt magának, hogy egy Hamas szintű állam az államban típusú terrorcsoport alakuljon ott ki, vagy nemzeti felszabadító mozgalom, ugye, ha az iszlám világból nézzük, hiszen óvatos becslések szerint is a Hamasnak akár 30 000 harcosa is lehetett a konfliktus kezdetén. Sőt, lehet bármennyi, mert gyakorlatilag minden fiatal férfi, ha a kezében nyomnak egy AK-t és megmutatják neki, hogy kell használni, akkor kvázi harcossá válik. Nyilván ez a képesség nem ugyanaz, amivel az izraeli katonák mennek a háborúba, de hát fiatal, felnőtt férfiből sajnos rengeteg van a gázövezetben. Ha minden részt figyelembe veszünk, az amerikai haderőt, Izrael diplomáciai helyzetét, kell-e Izraelnek még valahonnan támadástól tartani, mondjuk a Hezbollah részéről? A Hezbollah mindenképpen benne van a történetben. Érdekes egyébként, mert ahhoz képest, hogy mekkora támadás, Hezbollah inkább ilyen jelzésértékű kisebb támadásokat intéz Izrael ellen. Tehát 1-2 rakéta, kis tüzérségi tűz, ez is borzasztó kellemetlen. Ugye Izrael északi részén a libanoni határhoz egy közellévő, egy 10 néhány kilométeres biztonsági zónából gyakorlatilag a férfi lakosság egy részének kivételével több mint 130 000 embert evakuálnia kellett a zsidó államnak, tehát itt azért elég feszült a helyzet. De ugye Hassan Nasrallah, aki most már évtizedek óta vezeti a Hezbollahot, nemrég mondott egy érdekes beszédet, amiben kínosan kerülte azt, hogy nagyobb volumenű támadásról beszéljen. Tehát a Hezbollah, hogy fogalmazzak, ezek inkább ilyen szimpátia támadások. Tehát a Hezbollah nem nagy támadásokat hajt végre, bocsánat. De nem az a célja mindenkinek ott a környéken, hogy Izrael ne legyen? Hát nem egy, már elnézést, de ideális alkalom, amikor Izrael háborút vív egy nehéz fronton, hogy még egy fronton megtámadják? Igen, de megint a erőviszonyok. Tehát Izrael állam a térség egyik legerősebb haderejével rendelkezik. Ugye alapállapotban békeidőben is 160 000 katonát tart fegyverben, ehhez még 500 000 tartalékos hozzá tud tenni, és ezt a nagyjából 660 000 embert, ezt állig fel is tudja fegyverezni. Plusz, és itt jön az a dolog, amit minden arab ország tud, Izraelnek legalább 80 atomtöltete van. Tehát, hogyha ne adj Isten olyan helyzetbe kerül, hogy a megsemmisüléssel néz véget, akkor biztos, hogy az őt fenyegető országokra atomcsapást is tudna mérni. Beleértve, és elsősorban Iránra. Ugye ezért van az, hogy Irán maga is nukleáris fegyverprogramot igyekszik folytatni. Tehát Izrael magával rántaná a támadóit is, és erről szó nincs. Tehát a Hezbollah, ami a térségben a legjobban szervezett iráni helyettesítő haderő, kb. 50 000 harcossal rendelkezik. Ugye Izrael 300 000 tartalékos mozgósított, tehát jelenleg nagyjából olyan 450-460 000 ember tart fegyverben, abból a fele van a gázai határon, a maradék döntő többsége meg Észak-Izraelben. Tehát a Hezbollah az 50 000 emberével megindulna, legalább 150 000 izraeli várná őket a túloldalon. Tehát az izraeli haderő menetből verné szét ezt a támadást. Arról is beszélve, hogy a Hezbollah egyszer már ugye
addig feszítette a húrt, ami 2006-ban Izrael ugye egy nagyon komoly támadást nem indított, és akkor majdnem Libanonnak a polgári infrastruktúrának egy jelentős része is megsínlette, és majdnem összeomlott a Hezbollah is, olyan intenzív. Ugye nagyon fontos, hogy nem csak a Hezbollah képviseli a libanoni sítákat, van az iszlám Amal, az Amal nevű mozgalom is, az egy picit mérsékeltebb, mint a Hezbollah, tehát a Hezbollah nem leválthatatlan. Tehát ezért van az, hogy Hassan Nasrallah nagyon óvatos. Plusz Iránnak sem feltétlenül érdeke egy nagy háború, mert egyelőre Iránnak nagyon komoly népszerűség növekedése következett be az arab világban. Az arab világ meg Irán kapcsolata az mindig elég terhelt volt. Pláne 79 után, amikor ugye a Khomeini ajatollák vezetésével kialakult az eléggé szélsőséges nézeteket valló Iráni Iszlám Köztársaság. Tehát, hogy Irán ebben az alacsony szintben az érdeket. Persze szájkarate megy, hogy majd beavatkozunk meg egyebek, de a beavatkozás is inkább úgy nézett ki, hogy ugye a huti felkelőket Jemenből vették arra, hogy indítsanak rakétákat Izrael felé, meg drónokat, ugye 1200-1300 km a távolság, és a hutik által indított eszközök döntő többségét azt az amerikai hadihajók még a Vörös-tenger fölött lelőtték. Tehát egy ilyenfajta eszkaláció benne van. A Hezbollah a legvalószínűbb jelölt, de pont a közelmúlt fejleménye alapján inkább az látszik, hogy a Hezbollah a maga részéről nem akar jobban beavatkozni ebbe a konfliktusba. A többi, például a síita mozgalmak Szíriában pedig azok harcolnak a szunita mozgalmakkal, harcolnak, vagy legalábbis ellenséges a viszonyuk a törvényesnek mondott szír kormánya, vagy az Assad családdal, tehát nincs más olyan szövetségese Iránnak, aki be akarna avatkozni. Az arab országok többsége meg ugye a szomszédságában Izraelnek, Egyiptom inkább kivár, nem akar konfliktust Izraellel, Jordánia még annyira se. Szaúd-Arábia maga részéről kimaradna a történetből, mert ez inkább Irán érdekeket szolgál, és Irán meg Szaúd-Arábia regionális ellenfelek a Perzsa-öböl térségében. Tehát igazából a Hezbollah az, ami ki tudná bővíteni ezt a konfliktust, de még egyszer mondom, a Hezbollah részéről pont nem az látszik, hogy ő nagyobb háborút szeretne. Teljesen elterelte az izraeli háború Ukrajnáról a figyelmet. Nekünk is csak kevés időnk maradt rá. Az hogy fordulhat elő, hogy egy kitüntetés átadó ünnepségre, összehívott katonákra csapást tud mérni Oroszország? Hát ez műveleti biztonság. Tehát ott valaki biztos, hogy információkat adott az oroszoknak. Vagy pedig lehallgatott mobiltelefonbeszélgetés, vagy valami, és kiszivárgott az rendezvény időpontja meg a helyszíne. Tehát az oroszok erről tudomást szereztek, hogy hol és mikor lesznek ezek az emberek, és nyilván ha tudom az időpontot, tudom a helyet, Oroszország azért rendelkezik olyan fegyverrendszerek, hogy egy Iskander rakétával lőtték meg ezt az épületet, hogy azért, ha minden információ rendelkezésre, akkor képes rá csapást mérni. És az hogy fordulhat elő, hogy egy parancsnok helyettes otthonában egy kézigránát felrobban? Ez megint egy jó kérdés. Állítólag további kézigránátokat találtak az úriembernél, ajándékba kapta őket. Nem tudom. Tehát katona kezében ajándékba kapott kézigránát felrobbanhat. Látott már egy katona kézigránátot, nem húzgálja. Igen, itt azért több kérdés is felmerül. Az egyik az, hogy nem csak az oroszok legendásak a vodkázási szokásaikról, hanem az ukránok is. Persze felvetődik az is, hogy lehetett ez merénylet. Ad abszurdum az is lehet, ugye egy háborúban álló haderő magasrangú parancsnokainál előállhatottnál egy olyan mentális pszichés állapot, hogy lehet, hogy öngyilkos lett. Nem tudjuk. Valószínűleg soha nem is fogjuk megtudni. Ugye ha ilyen háborús stressz, meg kilátástalanság miatt követett el öngyilkosságot a parancsnok helyettes, akkor az ukránoknak az elemi érdeke, hogy ezt eltusolják. Ha baleset történt, megint nem túl kellemes, mert ugye ilyen felelőtlen ember volt a parancsnok helyettes. Eleve most az ukrán haderőn belül ugye nagyon komoly feszültségeket okozott a haderő vezetése, meg a politikai vezetés között. Ugye Zsaruznyi tábornoknak az a kegyetlenül őszinte írás, amivel lényegében leírta, hogy sajnálatos módon patthelyzet alakult ki, amit jelen állapotok szerint, jelenleg ismert adatok, a rendelkezésre álló források szerint egyik fél sem tud megváltoztatni.
Köszönöm szépen. Az elmúlt egy órában Kaiser Ferenc a Nemzeti Közszolgálati Egyetem egyetemi docense volt, az Inforádió arénájának vendége. A műsor elkészítésében Módos Márton főszerkesztő vett részt. Ha a beszélgetést érdekesnek találták, kérem iratkozzanak fel az Inforádió YouTube csatornájára. Köszönöm a figyelmet, Exterde Tibor vagyok.